Szia! Üdvözöllek a csatornán! Ebben a videóban a zárfénynek az automatizálását szeretném bemutatni. Az zárfény működése nagyon egyszerű. Például, ha itt van egy olyan vonatunk, aminek a bal végén van a mozdony, tehát alapban ez egy tolt vonat, és mondjuk, hogy balra megy, akkor azt szeretnénk, hogy a mozdonyon legyen világítás, és az utolsó kocsiján legyen zárfény, illetve ez egy olyan mozdony, amit lehet látni alul, hogy jobbra áll a mozdonya, tehát alapban egy ilyen húzott szerelvény. Ha ő elindul ugye ebbe az irányba, akkor ő neki legyen running lightja, és az utolsó kocsinak legyen zárfénye, és hogyha mondjuk ez egy vezérlőkocsi, tehát tud menni jobbra irányba, akkor ha ő jobbra halad, akkor azon legyen a menetfény, és a mozdonyon a zárfény. A 9-es verzióban már meg lehet mondani az egyes mozdony funkcióknál, hogy az összes kocsira, az elsőre vagy az utolsóra, illetve lehet description alapján kitalálni, hogy melyik kocsival működjön a funkció. Most itt megmutatom, hogyha ezt a mozdonyt, illetve a vonatot elküldjük jobbra egy mezőt, akkor a mozdonyon, mivel ő az utolsó, ég az zárfény, az a másik kocsin nincsen menetfény, ezért az nem tud világítani. Szépen lelassít, megáll, illetve itt közben van egy szólómozdony, ő értelemszerűen mindig minden világítást használ. Nagyon jó, ha most a mozdonyunk megy önmagának hátra, de ugye egy vizuálisan előre, akkor ég a mozdonyon, tehát a baloldali járművön a menetfény, és a utolsón a zárfény. Van egy másik vonat, ugye ez úgy van összerakva, hogy a jobb oldalon van a mozdony, tehát ez így lerakásilag fordítva van lerakva. Ha ezt elindítom, akkor ugye a mozdonyon ég a menetfény, az utolsó kocsin a zárfény. Ez egy kontrollkocsi, ennek van menetfénye is, mindjárt meg fog állni, és lekapcsol mindent, és hogyha visszaküldöm, akkor a vezérlőkocsin ég a menetfény, és a mozdonyon a zárfény. Ezt a funkcionalitást fogom megvalósítani, és megnézzük, hogy milyen nehézségek vannak, de a nehézségeket meg tudjuk oldani. Lámpáknak a felhasználása ugye úgy történik, hogy amelyik előre megy, ott kell égni a fehér fénynek, a menetfénynek, a vonatnak a hátuljánál, meg az zárfénynek. Hát itt már látszik pár makró. Csináljunk egy új makrót, aminek legyen az a neve, hogy legyen magyarul vonat indul. Nagyon egyszerű az ötlet, mert először azt csináljuk, hogy itt a 9-es verziótól ki lehet választani, hogy mivel történjen a parancs, és az összes járművön lekapcsoljuk a fényt, és csak a first vehicle, ugye azt gondolnánk, hogy ez az első jármű, de majd ki fog derülni, hogy ez nem ezt jelenti. Azon kapcsoljuk föl a menetfényt, és ugyanez legyen a zárfénnyel, tehát egyrészt lekapcsoljuk az all vehicles-en, és felkapcsoljuk a last vehicle, tehát az utolsó járművön. Sajnos ebben a nézetben ezek nem látszanak, ezt mindig itt a change-be kell megnézni, és akkor most van egy vonat indul makrónk, és azt csináljuk, itt van egy blokk 1, blokk 2 schedule, amit már előkészítettem, és amikor ez elindul, akkor meghívjuk a makrókból hol lettek a makrók? Bocsánat, ez sose. Operations makrókból a vonat
indul nevű, ez a szupert, ezt kivesszük, mert megnézzük, hogy ez így hogy működik. Oké, és elindítjuk a szimulációt, ugye a vonatunk az áll, ez ilyen ravasszan van összerakva, hogy bal oldalra lett rakva a mozdony, tehát alapban ő tolná a szerelvényt. Hogyha elindítom, akkor most látszik, hogy ugye ott nincs menetfény, viszont a utolsó kocsin tökéletesen ég a zárfény. Azt gondolnánk, hogy kész is vagyunk, de mindjárt meg fogunk lepődni. Szépen megállt. Ha elindítom visszafelé, akkor sajnos ugyanaz történik, hogy ez az utolsó jármű, és ez az első jármű. Tehát amit az ablakba be lehet állítani first meg lastnak, az úgy lenne helyes, hogy itt az engine ablakba a jobb oldali, meg az engine ablakba a bal oldali jármű. Ezért fogunk csinálni. Tehát ez a vonat indul, itt zárójelbe ideírjuk, hogy a zöld, tehát a jobb irány, és csalafinta módon ugyanezeket fogjuk fölvenni a bal irányra is. Ez így oké. Csinálunk egy újat. Az utasítások ugyanezek, csak az a trükkünk, hogy itt most a lastot kell kérni, hogy az legyen fölkapcsolva, és a menetfény meg a first. Tehát ezek igazából arra vonatkoznak, hogy itt az engine ablakban melyik van jobbra, az a first, és amelyik legutolsó, az meg a last. Ezt meg is csináltuk, adjunk neki egy jó nevet, vonat indul, és ugye ez a narancs, tehát a bal irányba. Ezt bezárjuk, megnézzük, hogy mi történik, hogyha most ezt hívjuk meg. Remove, vonat indul. Nagyon jó. Oké. Elindítjuk a szimulációt, visszamegyünk a switchboardra. Tehát most mindig az hívódik meg, mint amikor balra kell mennie, hogyha innen átküldjük a másik irányba, akkor ugye tévesen látjuk, az a kocsi, amelyik előre megy, azon világít az árfény, és ugye a legvégén világít a menetfény, de itt most nem is számítottunk másra. Viszont ha visszafelé fog jönni, tehát a narancssárga irányba, akkor ez helyes lesz. Már csak az a kérdés, hogy tudunk írni egy olyan makrót, hogy egy makró hívással eldöntjük, hogy melyikkel, és azt hívjuk meg. Ha ezt most elindítom balra, akkor nagyon örülünk neki. Az elől menő járművön ég a menetfény, és a legutolsó járművön ég az árfény. Változók felhasználásával tudjuk megoldani ezt a nagy problémát. Csinálunk egy új makrót, aminek ez az általános vonatindulás, és azt kell csinálnunk, hogy megnézzük, hogy merre megy a vonat. Ehhez kell ugye ez a makró. Létrehozunk egy új változót, vonat irány néven, ami egy number, és ugye privát. Oké. Az értéke az a context train, ez ugye az aktuális vonat, és annak van direction meg orientation. A direction mondja meg, hogy zöld vagy narancssárga irányba megy, ugye itt látszik, hogy ez a vonat most zöldbe ment. Az orientation meg azt mondja meg, hogy jobbra vagy balra van lerakva a blokkba. Nekünk most a directionünk kell, ami +1 vagy -1 értéket vehet fel. Ha ez nagyobb, mint 0, akkor a zöld irány, ha kisebb, akkor a narancssárga kell. Tehát ide azt mondjuk, hogy ha a vonat irány, hát legyünk nagyobb, egyenlő 0,
akkor a makrókból a vonat indul zöld kell, és kicsit megpróbáljuk átírni. A conditionünk az, hogyha ennek a feltétele kisebb, mint 0, tehát narancssárga irányba megy, akkor a vonat indul narancs. Parancsot hívjuk meg. Nézzük meg, hogy ez mennyire lett jó. Itt a switchboardba a makrót kicseréljük. Valamiért mindig a conditionbe megy. Igen, nem a narancs, hanem a általános vonat indul. Oké. És megnézzük, hogy sikeresen működik-e. Elindítjuk a vonatot jobbra. Akkor ugye az első kocsin nincsen rendes fény, az nem ég, de a mozdonyon ég az árfény. Ez tökéletes. Oké. És hogyha elindítjuk balra, akkor most ugye narancssárga üzemmód van, a bal oldalin ég a menetfény, és a jobb oldalin ég az árfény. Az a másik schedule ugyanezt csinálja még az angol nyelvű makrókkal, illetve itt van még egy funkció, hogy amikor megáll, akkor minden lámpát lekapcsol. Ez nagyon egyszerű. Ez a train finish. Ez most angolul van. Itt annyit csinál, hogy a menetfénynél minden járműre lekapcsolja, és az árfényt is minden járműre lekapcsolja, és ezek vannak berakva. Switchboard. Amikor véget ér egy schedule, akkor a train finished hívja meg. Ugye ez a finish operation. Elengedjük. És akkor még egyszer egy kis játék. Bocsánat. Csináljuk meg azt, hogy ezt a vonatot rakjuk le fordítva, ami ugye azt jelenti, hogy alapban ez egy tolt vonat, tehát ez most úgy van lerakva, hogy fordítva áll. Hogyha ezt elindítom, most itt kicsit zavaró, hogy fordítva vannak a szerelvények, de a mozdonyon várunk egy menetfényt, és az utolsó kocsin egy zárfényt. Ugye önmagának narancssárga üzemmódba megy, tehát a mozdony menetfénnyel megy, és az utolsó kocsi zárfénnyel megy. Kicsit futtassuk a másikat, annak is örüljünk. Megállt, és hogyha ezt a vonatot most visszafelé indítom el, akkor ugye egy tolt vonatként megy, itt nincs menetfény, és a mozdonyon ég egy zárfény. Vannak még ötleteim a személykocsik világításával kapcsolatban, következő videókban azt is meg fogom mutatni. Megállt, és ugye a lekapcsoló az az összes világítást lekapcsolja. Köszönöm, hogy végignézted a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára. Ha nem tetszett, véleményed van, írj megjegyzést, fogok válaszolni, és nézd meg a többi videót. További jó vonatozást!